Talán nem létezik nő, aki ne szeretne vásárolni, ruhákat vásárolni, de ha valaki kisebb, egyel kisebb, kettővel kisebb méreteket vásárolhat, az talán a legjobb érzés lehet. Mesélj nekünk egy kicsit erről. Igen, ez pontosan így van, én is nagyon szeretek vásárolni, és valóban nagy öröm az, amikor nekem konkrétan 2 mérettel kell mostanában keveset vennem, mint azelőtt. Azért egy pár évvel ezelőtt is azt a méretet hordtam, de az utóbbi időben meghisztam, és ezt a súlyt, hogy leadtam, most szinte le kell cserélni a félruhatáramat, vagy majdnem az egészet, mert nagyon kifogytam a nadrágokból, szoknyákból, blúzokból, szóval borzasztó, nagyon nehéz, hogy újból vásárolnom kell. Most akkor talán egy egész gardrób frissítést meg kell csinálni. Milyen ruhákat részesítesz előnyben, milyen fazont, milyen színeket szeretsz? Pont beszéltünk róla, hogy ugye a tévében, ahol megismertek, ott sokkal konzervatívabban öltöztél, mint a való életben. Igen, az igaz, hogy a tévében azért vannak olyan színek, amik erősítenek, vannak, amik egy kicsit karcsúbbnak mutatják az embert. Én civilben a lazább öltözködést szeretem a színeket, szeretem az élénk színeket magamon, nagy mintákat, azokat kevésbé, feketét is hordok egyébként, ami ugye karcsosít. Ahhoz, hogy most 2 mérettel kisebbet tudjál itt vásárolni, mit és hogyan kellett tenni? Mi volt a titok? Adj egy kis tanácsot nekünk. Először is életmódot kellett váltani, és nagy szerencsémre rátaláltam egy Matrixra, aminek az összetevői elősegítették azt, hogy tulajdonképpen nem esett nehezemre leadni ezt a súlyt, és 2 hónap alatt sikerült 8 kilót lefogynom, amiben olyan anyagok vannak, amik segítenek abban, hogy az embernek az éhségérzete az lecsökkenjen, hogy felgyorsítja például az anyagcsere folyamatot, a méregtelenítést elősegíti, és nagyon-nagyon fontos az, hogy nem engedi azt, hogy felszívódjanak a cukrok az ember szervezetében. Szóval csupa természetes összetevőből áll, vadszilva, articsóka, egy indiai növénynek a levele, aminek az a neve, hogy gurmár, akkor egy természetes doppingszer, amit a súlyemelőnök és a sportolónők verseny előtt használtak. Tehát csupa olyan dolgot tartalmaz, ami természetes, semmilyen szintetikus nincs benne, mert nagyon gyógyszerellenes vagyok. Elősegíti a testnek a méregtelenítését, az, hogy ne szívódjanak fel olyan mértékben a cukrok, mint egyébként, hogyha az ember nem használna ezt a Matrixot. Most, hogy lefogytál és ilyen hatalmas vásárlásba kezdtél, milyen típusú vásárló vagy, aki csak így körülnéz, nagyon megfontoltan választ, vagy aki mindent berak a próbafülkébe? Több mindent szeretek felpróbálni, de ilyen érzelmi vásárló vagyok, hogyha egy rám ugrik valami és megtetszik, akkor azt megveszem. Aztán valamikor otthon egy kicsit megbánom, de most, hogy lefogytam, most élvezem azt, hogy tulajdonképpen szinte bármit felvehetek, és ez annyira nagy örömmel tölt el, tehát ezt nagyon élvezem.